Őrvosasszony, karikíroztam, vagy a tényeket mondtam el kicsit keményebben? Hát azt tudni kell, hogy a hajhullás elég gyakori. Sajnos egyre fiatalabbakat is érint. És a Demodex ez ennyire bejátszik? Azt mondhatom, hogy a beteganyagom körülbelül 10%-ánál fordul elő hajhullásos panasz. Na most hát nagyon komplex a hajhullásnak az okozati összefüggése. Belbetegségek jele lehet. Ugye tudjuk, hogy a fejbőr és a haj egy mikrorendszer, tehát az értőszemnek nagyon sok információt közvetít a szervezet egészségi állapotáról. Akkor őről kitűnő információ jön, mert olyan gyönyörű, egészséges a haja, hogy élmény nézni. Hát köszönöm. Nem bókolni akartam, csak a kőkemény tényeket mondtam. Köszönöm szépen, amióta tudatossá váltam, én is csak természetes termékeket használok hajápolásra. Na, szóval térjünk vissza. Tehát azért komoly belbetegségeknek is lehet a figyelemfelkeltő jele a hajhullás. Gondolok itt hormonális betegségekre, emésztési zavarokra, fertőzésekre, stb. Lehet kemény stressznek a jele. Azt ugye mindenki hallott már ilyet, hogy megőszült a bánattól valaki, vagy egyik napról a másikra elhullott a haja. Hát ez egy olyan erős konfliktus helyzet után következhet be, ami hatalomvesztéssel jár leginkább, hiszen ugye tudjuk, hogy a haj korona a hatalmunk, az életerőnk szimbóluma, és hát... Így igaz. Mind az oroszlán sörénye a férfiaknál. Igen, érdekes, hogy elgondolkodhatnak rajta, hogy vajon az állatok királya miért pont az oroszlán, hiszen neki van egy természetes koronája, amit a hord, és hát nem a legerősebb, nem a legnagyobb állat, hanem a koronával rendelkező állat, a király. Igen. Na, tehát visszatérve ezekre, de hát ugye nagyon sok külső ok is szerepel a hajhullásoknak az okozati összefüggésében, gondolok itt mechanikai ártalmak. Hát beszélhetünk főleg a tinédzserek körében nagyon divatossá vált hajvasalásról, a különböző toxikus hajápolószerekről, lakkokról, például festékek, az imént mondtam, samponok. Maradjon hát időnk ám a serpenyő másik felé, mert ezt a rossz felét most már nagyon megtöltjük, tehát arra is, hogy mi van ott. Igen, és a külső okoknál beszéljünk erről a Demodexről.